A NATO főtitkár szerint akár évekig eltarthat Oroszország ukrajnai háborúja. Az orosz erők heves rakéta támadásai ellenére az ukrán egységek tartják állásaikat a kelet-ukrajnai Donyec, Liszicsánszk és Szeverodonyec térségében. Luhansk megye kormányzója azt mondta, hogy az orosz hadsereg jelentős tartalékos katonát irányított át más hadszínterekről ebbe a régióba. Az egyik ukrán önkéntes arról beszélt, hogy az elmúlt héten stabilizálódott a frontvonal. Az ellenség kimerült és nem tudja folytatni intenzív támadó műveleteit. A tüzéreink professzionális és magas színvonalú munkájának köszönhető, hogy megtört a lendületük, mondta az 59 éves férfi. Az orosz barát szeparatisták ellenőrzése alatt állott Donyecben 5 civil meghalt, 12 megsebesült szombaton az ukrán erők tüzérségi tüzében, közölte a helyi hatóság. Közben az amerikai védelmi minisztérium fontolgatja, hogy további 4 nagy mozgékonyságú tüzérségi rakétarendszer küld Ukrajnának. A kelet-ukrajnai Harkiv megyében több orosz rakéta csapódott be az Izjumi gázgyárba, ahol tűz ütött ki. Orosz rakéták megsemmisítettek egy üzemanyagraktárt is Novomoszkovszk városban. A brit hadsereg parancsnoka szerint Oroszország nagy árat fizetett apróbb harctéri sikerekért, haderejének negyedét elveszítette Ukrajnában. Az ukrán elnök az ostromlott déli ország részbe utazott. Volodymyr Zelenszky Odesszában és Mikolajivban meglátogatta a frontvonalban szolgáló katonákat, többeket kitüntetett. Azt mondta, vigyázzanak Ukrajnára és vigyázzanak magukra. Amíg önök életben vannak, addig erős fal védi országunkat.